Kürti László, Pipacs. A kutyák nem múlnak el nyomtalanul. Még napokig érzed a szagukat magadon. Még hónapokig szedegeted az okniból, autókárpitból, szőnyegek kuszaszálai közül a vörös, rövid vizslaszőrt. Még évekig hordod a rongyán rágott papucsot, kihúzott szálú kötött pulóvert, de már sohasem csiszolod ki a karosláda karfájából a kölyök fognyomokat, ajtódból a körmökét. Neve eleven seb, otthona a szemed barna magánya, sötétje. Agyagos gödrök hűvöse, furt kutak tükre, nyarak kutya ujja, telek konyha köve tartja benned, ami elveszőben, ami kihűlőben. Zártan az elnémult teliholdakat, bevilágítatlan járdák vonyító otthontalanjait füleled, cipők csusszanását, csaholó falkáit a fekete vaságy kínnak. Ha elalszol, még naponta hazajár vacsorázni belőled.